gyanúsított ékszereket és kocsit követelnek telefonos zaklatók a Lakatos Brandonként emlegetett videoblogger Gusztáv családjától. A börtönben ülő férfi nagybátyja nyilatkozott a stábunknak. Azt mondja, azzal fenyegetőznek, hogy videókat tesznek közzé az elítélt férfiről, hogyha nem kapják meg a pénzt. A család fél, hogy emiatt Gusztáv újra bajba kerül. A nagymamámat hívogassák, zsarolják, hogy 100 000 forintot, ha nem adunk, engemet is múltkor fölhívtak, akkor föltesznek a YouTube-ra még fényképeket, videókat, fenyegetőznek, Gusztávot is fenyegetik bent a börtönbe, ugye, hogy kint celeb volt. Rejtett számon zaklatják és zsarolják a börtönben ülő Lakatos Brandon néven emlegetett videoblogger Gusztáv családját. Ezt állítja a férfi nagybátyja. Brandon azzal került reflektorfénybe, hogy másfél éves unokahúga szájába egy meggyújtott cigarettát tett. Amikor a felvételt készítette, épp házi őrizetben volt, mert két férfival összetűzésbe került egy budapesti szórakozóhelyen. Egyiküket megverte, a másikat késsel szúrta meg, ezért kell rácsok mögött lennie. A börtönből legutóbb viszont kikerült egy felvétel, amin az látszik, hogy árnyékboxol egyik raptársa előtt. Ezért fogdába kellett lennie, és fegyelmit is kapott. Már kétszer 20 napra tették fogdára. A hidegbe a bilincsbe verték a rácshoz, oda kötözték. Azt mondta nekem Gusztáv. Csak hogy a család azt állítja, nem ő érdemelte volna a büntetést, mert nála nincs is telefon, és ők sem rögzítették az edzését, mert nem látogatják. Szétszedték az árkát, hogy kutatták a mobiltelefont, a illegális mobiltelefont, hogy mondta Gusztáv, nem találtak semmit, de valaki csak bevihette. Mi nem is járunk beszélőre, hogy tudjuk bevinni, ugye, hogy csak akkor ottani, és én nem akarok senkit meggyanúsítani, én azt is hallottam, hogy az őrök vitték be a mobilt. A férfi azt mondja, a telefonos zaklatók most egy újabb videó kiszivárogtatásával fenyegetőznek, ha nem kapnak pénzt. Tegyük le a pénzt, zsarol, Gusztávnak az aranyait adjuk oda, a pénzeit, a BMW-t követelik, az autóját, a volt autóját. A család azt szeretné kérvényezni, hogy Gusztávot egy másik börtönbe helyezzék át, mert szerintük ott nincs biztonságban.